különleges bemutatót látnak, melyből megtudhatják, hogy kollégánknak sikerül-e kinyitnia egy high-sec ajtót. Amíg ő próbálkozik, addig én elmondom önöknek a legfontosabb információkat biztonsági ajtóinkról. Filozófiánknak megfelelően és termékeink védelme érdekében hoztuk létre a high-sec márkát, amely egyet jelent a magas biztonsági követelményekkel és a megbízható minőséggel. A high-sec biztonsági ajtók szárnyrésze 2,5 mm vastag, magas minőségű acéllemezből készül, amely a kilincs és a pánt oldalán külön megerősítéssel ellátott, így az ajtó valóban ellenáll az illetéktelen behatolással szemben. A high-sec ajtókon található, egymástól külön zárható, fúrásvédelemmel ellátott biztonsági cilinderbetétek megbízható védelmet jelentenek, a leggyakrabban alkalmazott zárfúrás, zársöprés, finomnyitás, magkihúzás és savazás ellen. A biztonsági ajtók piacán egyre több cég feltűnően alacsony áron kínálja termékeit. Ez azonban csak úgy érhető el, ha az árral együtt csökkennek a biztonsági követelmények és persze a minőség is. A high-sec biztonsági ajtók szárnyvastagsága 7 cm, mely nem csak biztonságot nyújt, hanem szigetelő rétegének köszönhetően magas hő- és hangszigetelő képességgel is rendelkezik. Filmünk végére kiderült, hogy kollégánk nem tudott megbirkózni az ajtó kinyitásával, sőt a zárak tökéletesen épek és működőképesek maradtak. Reméljük, a látottak önöket is meggyőzték arról, hogy a high-sec bejárati ajtók átlagon felüli külső hatásokkal szemben is valódi biztonságot nyújtanak otthonaink számára elérhető áron.